Na sziasztok! Valahogy rossz hírem. Tönkrement. Ne nézzétek, mert tönkrement a két ventilátora. Így próbáltam megcsinálni, és feladta a ramok. Meghalt. Most visszatettem azt a kis videókártyát. Azt. Mégse lett haladva. Úgyhogy most azt használom. Úgyhogy ez mehet disznek. Oda fel. Úgyhogy ezt nem fogom játékra használni. Csak ha valamit le kell szedni, vagy ilyesmi. És azt fogom játékra használni, a PS4-emet. Sziasztok!